ez az MVP coin, néz ki. Absolutely melted here. Double Molotov. Pont kedden az utolsó órában történt ez az átigazolás. Frozen akkor a FaZe-zel fog játszani Abu Dhabiba, és akkor nekünk kell szerezni egy ötödiket. Konfrontálódsz, hogy valami nem jó, és akkor ők próbálnak segíteni. Tudják, hogy most például Ádámnak nem megy a játék, akkor nekik kicsit fel kell step up-olni, úgymond. Például, hogyha face-ezek, vagy DM-ezek, vagy tök mindegy, hogy az emberek sokkal jobban lőnek. Ezt szeretem a legjobban igazából Csében, az, hogy ezt megtehetem, hogy utazhatok külföldre. Per pillanat szerintem a rankrendszer ez teljesen felborult. Premiereztem megint, és bele volt 24 000-be. És így, okés. Cségú, amikor áthozták ezt a C2-t, a legjobb formájában volt, legtöbben játszották, legtöbben nézték. Tökéletes volt a játék szerintem, egyszerűen ekkor hozták be a C2-t. Nagyon nehéz csak tartani egy pozíciót, mert ha rácvingelnek, tényleg gyorsnak kellene ahhoz, hogy megöld őket. E-sport ready szerinted? Torzsival elég rég dumáltunk utoljára, akkor még azon izgulhattunk, hogy fog kinézni az új MAUS felállás. Szerencsére a magyar AVP-sel több évre hosszabbított szerződést a MAUS, de a friss hír akkor az volt, hogy Frozent leigazolta a FaZe. Így nélküle kell Abu Dhabiba menniük a Blast World Finals-re. Igen, rég beszéltünk. Frozen elment a FaZe-be, és szerintem nagyon megérdemli, meg ő eszméletlen csapattárs, nagyon jó játékos, a legjobbakat kívánom neki, ahogy ezt már mondtam neki is. Konkurenciái vagytok a FaZe-nek, és a FaZe elviszi az egyik legjobb játékosotokat. Ez ilyenkor Frozen döntése, a MAUS döntése, hogy ők eladják, a csapat döntése, vagy volt valami feszültség, ami ezt megelőzte, ti tudtatok erről? Igen, tudtunk erről a Shanghai verseny után. Mondta, hogy kapott egy felajánlást a FaZe-től, és még nincs semmi nem fix, nem biztos, hogy át fog menni, de elkezdtek beszélgetni, és igen, ez van per pillanat, szóval már tudtunk róla egy két és fél hete kb. Ehhez még annyit tudok hozzáfűzni, hogy Frozen David nagyon hitt a csapatunkba, és nagyon szeretett itt játszani, viszont nekünk is elmondta, hogy bármilyen csapattól kap offert, ő hisz a MAUS-ba és nem fog elmenni, egyedül a FaZe az a csapat, ahova, hogyha kapna egy offert, akkor azt elfogadná, de azon kívül sehova nem menne, mivel nagyon szereti Kerrigant, meg Robsot, ugye régen ők együtt játszottak. Viszont semmilyen feszültség nem volt, vagy semmilyen rossz vér nem volt a csapatban. Annyit még hozzá tudok főzni, hogy kapott más csapatoktól is offert, nagyon-nagyon jó csapattól, akit elutasított. Szóval igen, ilyen top 5 csapattól, de nem szeretnék nevet. Aha. De akkor ez elsősorban Frozennek a döntése volt. Neki lejárt a szerződése, vagy erről lehet tudni valamit? Én úgy tudom, hogy volt még neki pár hónapja, Twitteren is kiírta, azt hiszem, hogy amikor aláírta a 2 éves szerződést, amit tavaly írt alá, tavalyi év elején kb. Szóval talán még 2-3 hónap maradhatott a szerződéséből. Ugye az a hír, hogy Brollant viszitek Abu Dhabiba, és nem tudom, hogy őt mennyire ismeritek, miért ráesett a választás, ő talán hosszú távra terveztek vele, vagy ez most csak teljesen ideiglenes? Úgy történt ez az egész, hogy ugye a Blast World Finals-re, ami a Abu Dhabiban lesz, le kell adni egy line-upot, és ez múlt héten volt, és akkor már kint voltunk Finnországban a versenyen. És pont kedden az utolsó órában történt ez az átigazolás. Frozen akkor a FaZe-zel fog játszani Abu Dhabiba, és akkor nekünk kell szerezni egy ötödiket. Nem volt sok időnk. Brollan ugye kb. Ugyanannyi idős, mint mi. A NIP-n épp per pillanat a bencsen van, már egy hónapja, vagy másfél hónapja kb. Gyorsan gondolom beszéltek a Nippel, hogy csak átjön játszani erre a versenyre. Meglátjuk ez hogy alakult, utána fogunk dönteni arról, hogy kivel akarunk felkészülni a Majorre. Hát igen, elég hektikus hónapjaitok vannak, mert ugye Jimmy, amikor bekerült, akkor őt rögtön nem is tudtátok elvinni Sydneybe, és nélküle kellett játszani beugróval. Az mennyire volt különben problémás a beugrót, Nexiust megszokni, vele együtt játszani? Az a verseny egy
Nem is a verseny, hanem a felkészülés egy katasztrófa volt. Először is Ausztráliába te vízumot kapj, hogyha 18 éven felül vagy, ez egy másodperc alatt kész van. Nekem 5 perc alatt megérkezett a vízumom, viszont hogyha 18 év alatt vagy, teljesen más vízumot kell kitöltened, és nagyon bonyolult, és Jimmy 2-3 héten keresztül próbálta megkapni, és mindig el lett utasítva, próbált másféle vízumot is kérni, de egyszerűen nem sikerült elintézni. Nem tudtuk, hogy Jimmy meg fogja kapni a vízumot, vagy nem. Szóval vele gyakoroltunk, és utána sajnos történt ez a gázai történet Izraelbe, ahol Saoirse lakik, és utána Saoirse Dori mondta nekünk, hogy per pillanat most nem tud fókuszálni, nem tudja, hogy ki fog-e tudni jönni Sydneybe, lehet, hogy a családjával szeretne maradni, ami teljesen érthető volt. Szóval először úgy játszottunk, hogy Jimmyvel pracoltunk, és Nexiusszal, csak úgy, hogy Nexius átvette Dori szerepeit, Saoirse szerepeit. És utána itt teltek a napok, nem kaptuk meg a vízumot, és akkor mondtuk, hogy akkor ez így nem jó, mert akkor 2 csere is kell, ugye? Gondolkoztunk arról is, hogy esetleg nem is indulunk a versenyen, mert ez lett volna az első C2 verseny, a Sydney, Igen. és nem lett volna sok értelme 2 beugróval játszani, de aztán Dori mondta, hogy jó, mégis szeretne jönni, megpróbál fókuszálni, lehet, hogy nem lesz a legjobb mindsete, de szeretne jönni otthonról, mert nem bírja, és az utolsó 1 vagy 2 napot elkezdtük vele játszani, úgyhogy Nexius átvette Jimmy szerepeit, szóval így teljesen össze-vissza volt, nagyon nehezen mentek a pracok, és igen, így mentünk végül Sydneybe. Ráadásul ez volt az első C2-es LAN. Amikor utoljára beszéltünk, akkor mondtad, hogy hát jó, persze szívesen mondanál a C2-ről bármit is, de nem volt még időt gyakorolni vele. Gondolom, amint lement az utolsó verseny Cségóban, hogy rögtön átálltatok, akkor C2 és elkezdtétek az egészet feltérképezni, hogy mit, hogy meddig? Igen, ez pontosan így volt. Pro League Playoff döntője volt október vége, csak utána hazudtaztunk, és volt akkor ez a másfél hetünk gyakorolni Sydneyig. Csak ugye történt ez az incidens, össze-vissza gyakoroltunk, nem volt a legjobb a felkészülés, nem tudtunk sokat játszani. Aztán elmentünk a versenyre Nexiusszal. Szerintem nagyon jól megmutatta, hogy mire képes, úgyhogy volt, nem tudom, 2 vagy 3 napot játszott velünk, ki kellett utazni a világ másik felére, szerintem először utazott ennyit, így is sikerült elérni egy top 4 helyezés, majdnem bejutottunk a döntőbe. Nagyon-nagyon büszkék voltunk arra az eredményre, mivel akár az is lehetett volna, hogy az első napon kibombázunk a versenyről, tudod, és mehetünk haza egyből. Ha már mondod, hogy Nexus milyen gyorsan és jól beilleszkedett a csapatba, miért nem őt kerestétek először, amikor kellett most Frozen helyére ember, vagy ő ilyenkor nem is jött szóba? Vagy? Őszintén leszek, nem tudom. Ahogy említettem, nem volt sok időnk embert keresni. Frozennek teljesen más szerepei vannak, mint amit Nexus játszik, és egyszerűen nem illeszkedett be. Szóval 6 pályát játszunk, 12 szerep van, 12 rollt játszol, és abból 12-ből 9-et ugyanazt játszották, szóval nagyon jól beilleszkedett a szerepei alapján Brollan, szóval azért volt ő így könnyű választás. Szóval ez úgy áll föl, hogy ugye 7 pálya van a Counter-Strike-ban, legtöbb csapatnak van egy map, ami nem játszik, minden vétóban ugye azt bannoljuk, és akkor van 6 pálya. Minden pályán ugye T és CT oldal, és minden pályán adott szereped van, hogy milyen pozíciót játszol, szóval CT-n 1, T-n 1, és egy mapon 2, 6 mapon 12 szerep, ugye. És vele játszottatok már együtt? Most ezen a héten már 3 napja pracolunk, igen. Nekünk az a célunk ezzel az egésszel, ezzel az 1 hét játékkal, amit tudunk a versenyet játszani, hogy nem is az, hogy őt megpróbáljuk beilleszteni Frozen helyére, hanem ő megmutatja, hogy mit tud mutatni, mit tud hozni a csapathoz, és mi ahhoz adoptálni, mivel nekünk az egyik legerősebb erősségünk, hogy tudunk alkalmazkodni a dolgokhoz, próbálunk hozzá alkalmazkodni, hogy neki a legkönnyebb legyen játszani. Ez mindig megvolt ebben a csapatban? Mert kicsit azt érzem, hogy ugye Dexter irányítása alatt, ugye Tenker is eleve más pozíciód volt, és azt nem is szeretted annyira. Amióta Sui van, azóta, mint hogyha ő talán jobban figyelne arra, hogy kinek mik az erősségei, és azt próbálná előtérbe helyezni, mint hogy nálad is, ugye engedte, hogy sokkal agresszívabban játszál. Szerintem ez eddig is megvolt mindig a csapatban, de igen, Suhénak ez az egyik legjobb erőssége, hogy odafigyel a játékosaira, az, hogy ki mit szeret csinálni, ki miket szokott csinálni a rutinjaira, hogy milyen mozdulatokat szeret a pályán csinálni, és ő ebbe képbe van, és tudja, hogy a játékosait hogy kell mozgatni, hogy tegye őket abba a szerepbe, amiben a
komfortosabban érzi magát, ugye. Amikor ilyen agresszívabb megmozdulásaid vannak AVP-vel, akár CT, akár T oldalon, tehát amikor tényleg magadhoz veszed a kezdeményezést, akkor az kifejezetten egy betanult taktika része, vagy neked az improvizációd, vagy a súlynak az irányítása az, aki mondja, hogy akkor most azt érzi, hogy ezt kéne csinálni. Ez össze-vissza szokott menni, néha van, mikor improvizálok. A legtöbb ilyen agresszió, ez nem egy betanult kör, vagy ilyesmi, de én ezeket mindig megmutatom, mikor beszélünk theory-n, ugye gyakorlásokon én ezt gyakorlom, amikor védekezőben vagyunk CT side-on, ezek nem felépített körök, hanem csak egy-két pík, és akkor tudják ezekre a csapattársaim, hogy kell reagálni. De van, mikor improvizálok. Volt már arra is példa, hogy Camille Shui kérte, hogy játsszak kicsit agresszívan, például tisztán emlékszem, a Pro League-en, döntőben Navi ellen, Mirage-on vezettünk, és aztán visszajöttek, 11-10 volt az állás nekik, vagy 12-10, és utána mondta, hogy kezdje agresszívan játszani, és akkor volt egy echo körünk, 12-10 volt, azt hiszem, és akkor feltoltam top midet, megöltem egyet, underbe egyet, és igen, ezzel nyertük meg azt a kört, és utána kezdtünk el visszajönni megint. Kicsit ugorjunk vissza még a cségós időszakhoz. Kölnben ugye 9-12. helyet szereztétek meg, ami azért nem a legjobb. Igen, az nem volt a legjobb eredményünk, viszont az volt az első versenyünk, és úgy érzem, hogy kellett egy ilyen verseny, amikor csak játszunk. Nem volt arra se sok felkészülési időnk, arra csak úgy mentünk, hogy nem volt nagyon nagy elvárásunk. Próbáltuk a legjobbat játszani, ez lett a vége. És ugye a Jimmy ott volt először Jimmy veletek? Igen. Igen, és akkor, de ő még annyira ott még nem is pörgött fel. Tehát, hogy nem igazán tudott megvillanni. Ugye a play-inből ki akartunk jutni, ami sikerült, de viszont utána ugye kiestünk sajnos, ami nem volt a legjobb. Úgy érzem, hogy annyira még akkor nem éreztem magát a csapatban annyira komfortosan, talán ezért nem játszotta a legjobbját. Igazából azt is hozzá tudom tenni, hogy 17 éves, nagyon-nagyon fiatal, eszméletlen sok idő van még előtte, nagyon tehetséges, és jó, természetesen mindig elvárod a legjobbakat a csapattársadtól, de nem kötelezően vártuk el Jimmy-től, hogy most akkor ő lesz a szupersztár a csapatban egyből. Szóval időt kell neki adni, nagyon fiatal, hozzá kell szoknia, hogy itt hogy működnek a dolgok. Kvázi az utolsó Cségólant megnyertétek, ráadásul te lettél az MVP. Volt-e valami más a felkészülésetekben? Volt, ami szerencsésen jött ki a sorsoláson, vagy egyszerűen csak elkaptátok életetek formáját, vagy mi az, amit te érzel, hogy mi működött itt jól? Kijutottunk a csoportból a rájátszásra, de azt hiszem a harmadik helyen jutottunk ki a csoportból, szóval a legelejéről kellett kezdeni a rájátszásból, szóval top 16-ból. Ami eszméletlen nehéz volt, mivel nem mondanám azt, hogy szerencsénk volt, mert csak a legjobb csapatokat kaptuk, szóval FaZe, G2, Navi a döntőbe, szóval eszméletlen nehéz águnk volt. Viszont úgy érzem, hogy azon a héten, vagy abban az egy hónapban egyszerűen minden összejött, ahogy szerettünk volna. Nagyon-nagyon jó volt a hangulat a csapatban, mindenki csinálta a saját dolgait ahhoz, hogy sharp legyen in-game, készültünk nagyon sokat a sportpszichológusunkkal, együtt jártunk edzeni, amikor nem voltunk a versenyen, szóval minden nagyon jó volt a hangulat, és kifejezetten ki szeretnék emelni, szerintem az a kommunikációnk, ami szerintem az egyik legfontosabb dolog a csébe. Az egész Pro League előtt erre helyeztük a legnagyobb figyelmet. Mi kell ahhoz, hogy a legjobb kommunikáció legyen a csapatban? Hogy milyen tónba beszélsz, milyen hangosan adsz információt, vagy hogy szólsz a csapattársadhoz. Az, hogy például, hogyha egy pánik helyzetben vagy, nem kezded el ordibálni azt, hogy 3B, 3A, vagy tök mindegy most mi, hanem az, hogy nyugodt maradsz, nyugodtan kell kommunikálni, és a csapatot is nyugodtan tartod. És igazából így próbáltunk ezzel az egésszel felkészülni, és a placok is nagyon jól mentek, és ez szerintem meglátszódott, ahogy ott játszottunk is. Szóval minden klaff volt a Pro League-en, nagyon jó volt a hangulat, a kommunikáció, mindenki nagyon sharp volt, mindenki nagyon ügyes volt, mindenki jól játszott egyénileg, és az is természetesen kell a csébe, az, hogy jól teljesítsen egy csapat. És milyen érzés volt elhozni az MVP-nek járó kitüntetést? Néz ki. Nagyon-nagyon jó érzés volt először is megnyerni, mert szerintem az első. Igen, ez csak egy ilyen plusz volt,
Az, hogy én lettem az MVP, viszont nagyon büszke vagyok rá, mivel nagyon sokat dolgoztam érte. Nagyon-nagyon jó érzés volt. Nem tudom, úgy érzem, hogy ez így megmutatta, hogy mire vagyok képes. Szerintem Annak is örülök, hogy én vagyok az első magyar, aki ilyet nyert, meg szerintem az első magyar, aki Tier 1-es versenyt is nyert, szóval nagyon büszke voltam. Ja, ezt akartam különben mondani, hogy ez egyedülálló. Most már lassan már kezdünk hozzászokni, hogy Tier 1-es eventeken van kinek szurkolni. C2-ről kérdeznélek téged. Csak 2 hónapja kint van a játék. Miben érzed másnak? Mi az, amire jobban oda kell figyelni? Tényleg annyira, és most lehet, hogy túl sok mindent mondok egyszerre, de hogy tényleg annyira durva a Peakers Advantage, mint amennyire beállítják az emberek. Érzed-e a javulást különben, hogy tényleg fejlesztik a játékot, és javítják a feedbackek alapján? Vagy mik a gondolataid erről? Szóval először is, mikor a játék kijött, szerintem eszméletlen rossz állapotban volt. Borzalmas volt a játék. Shutterölt a game, így laggolt, nem futott rendesen a játék, ahogy kellett volna. Peakers Advantage ott volt, Jump Throw nem működött rendesen, a Movement nem működött rendesen, egyszerűen minden el volt állítva a játékba szerintem. Viszont azóta eszméletlen sokat fejlődött, lehet érezni, hogy fejlődik, szóval már sokkal smoothabb a játék szerintem, sokkal jobb vele játszani, eszméletlen sok dolog változott, főleg a pályákon Inferno teljesen más lett. Előbb beszéltem kommunikációról, hogy milyen fontos, C2-ben ez még fontosabb, mivel sok olyan dolog jött be a játékba, amikor beszélnek kell például, hogy ki tudod robbantani a smoke-ot, ezt kommunikálnod kell, vagy olyan taktikákat kihozni, amikor füstöt hegelsz és flashelsz egyszerre, ezt koordinálni. Peakers Advantage szerintem ez nem javult, szerintem ez még mindig ugyanolyan erős, és ezen kell valamit változtatni, az én véleményem szerint. Mikor online játszol, itthon a gépről játszol, teljesen más, mint mikor LAN-on játszol. Komolyan mondom, ég és föld különbség. Például Cségóba, mikor 20-as pinged vagy 30-as pinged van, nem azt mondom, hogy ugyanaz, de nagyon hasonlított ahhoz, mikor LAN-on játszottál nullás pinggel, majdnem ugyanaz volt. De itt C2-ben van 20-as, 30-as pinged, egyszerűen érzed a pinget. Mikor például, hogyha játszol egy LAN nullás pinggel, minden gyorsabban regisztrálódik, és LAN-on 10-szer vagy 100-szor jobb C2-t játszani, mint itthonról. Szerintem még közel sem olyan jó LAN-on a játék, amit Cségóba volt, szóval még mindig sok mindent kell fejleszteniük. Ez a Peakers Advantage ugyanúgy érződik nulla, szerintem a VP-n kell sokat fejleszteni. Nagyon nehéz csak tartani egy pozíciót, mert ha rácvingelnek, tényleg gyorsnak kellene ahhoz, hogy megöld őket. Most per pillanat a játék sokkal könnyebb egy casual játékosnak, például lövés szempontjából, például, hogyha face-itezek, vagy DM-ezek, vagy tök mindegy, hogy az emberek sokkal jobban lőnek, vagy könnyebb a játék, vagy én nem, lehet csak én lettem rosszabb, én nem tudom, de én úgy érzem, hogy sokkal könnyebb játszani, mint például a Cségót. Profi szinten ez az egész Saptic rendszer, ez nekünk nem a legjobb. És például, jó, most már kijavították, de volt kb. Egy hét, vagy másfél hét, amik például, sőt, az első 1 hónap szerintem minden movement keyre, szóval VSD-re bindet kellett használnod ahhoz, hogy konzisztens legyen a mozgásod. Vagy elcsúsztál, vagy nem lőttél pontosan, és ez így teljesen érthetetlen volt, és teljesen rosszul volt felépítve a játék. Volt olyan is, hogy a jump throw, mikor ugrasz, vannak adatok a játékban, hogy milyen magasra ugrasz. És random volt az, RNG volt az, hogy milyen magasra ugrasz. És ezáltal a smoke-od nem volt konzisztens. Szóval célozhattál ugyanoda, abból a pozícióból, tök mindegy, hogy nyomtad meg a gombot, különböző gránát esett. Lehet, hogy nem esett például Mirage-on moziba a smoke. És csak azért, mert ez a Saptic rendszer van, és lehet, hogy a tick elején vagy a végén nyomtad meg a gombot, és ez így nem. Én nagyon örültem annak, hogy jöttek ezek az újítások, meg minden, de egyre inkább azt érzem, hogy saját maguknak bonyolították meg a dolgot. Hozzáteszem, folyamatosan a Valve azt kommunikálja, nem 128 tickre van tervezve a most már C2, eddig Cségó, hanem 64 tickre, és azon működik jól.
Igen. Ezt mondják. Érdekes módon a profik 128 sticken szeretnek játszani, és akik jobbak, mind azt mondják, hogy a 128 stick az teljesen jó. A C2 újabb mechanikái mennyire bonyolítják meg nektek a játékot, mennyire kellett újra tanulni a izéket, ugye Infernóról nem is beszélve. Sok dolog volt, ami változott, például ez a Bomb Radius. Az első 2 hétben végig meghaltunk a bombarobbanásokból, mert szokásos helyen, amit Cségóba túléltél, most már nem élsz túl, és ezt hozzá kellett szokni, ez változott azon is, hogy például oda kell kicsit figyelni a ninja diffuse-okra, mert hogyha kitje van az eneminek, hamar elfutsz, akkor simán felszedhetik a bombát, szóval erre például oda kell figyelni. Inferno nekünk az egyik legjobb pályánk volt. Legtöbbször Cségóba az volt a taktika Infernon, hogy az ellenfélt megbonyolítsd valamilyen szinten. Banánt és midet mindig megpróbáltuk egyszerre foglalni. 1.55-kor kör kezdete elején le tudod füstölni banán elejét, dobsz egy molit vagy kettőt, és már be se tud jönni a foglalni banán. Teljesen megváltozott dinamikája a pályának. Nem tudod most már közepet foglalni, vagy sokkal nehezebb, mivel odarakták ezeket a nagy épületeket, és nem tudsz kisközről gránátokat dobálni. Vagy ha dobsz, akkor 15 vagy 10-12 másodperc, amíg leesik a smoke. Nem tudsz molit dobálni, már nincs skybox. Flasheket csak középről tudsz dobálni, szóval új taktikákat kell kifejleszteni, és ez nem csak Infernóra igaz, szerintem ez sok pályára az egyik legnagyobb változtatás szerintem a skybox, nem tudsz molit pattintani, nem tudsz flash smoke-ot pattintani, szóval új smoke-okat, új gránátokat kellett kitalálni. Ugyanúgy, ahogy megváltozott a gránátoknak a trajectory-je, és ugyanez spawn smoke-ok minden körbe smoke-olott mindet CT-ként, T-ként sokkal nehezebb foglalni területet. Cségóba Ancienton nem tudtál smoke-ot dobni, mert le volt blokkolva ugye a skybox, balra smoke-olsz középre, és mögé dobsz egy molit, ez volt a meta Cségóba. Most meg csak az, hogy dobod a deep smoke-ot, és molizol elé. És ezáltal hiába oltja ki a molit a T, nincs visionje minden. Sokkal nehezebb tékelni területet Ancienton, és ez ugyanúgy van szerintem B-rakón, ezzel a streettel, utcával, nem tudom ki, hogy hívja, oda is tudsz a ajtóra dobni smoke-ot, széthegeled a utcát, és igen, sokkal nehezebb téként játszani. Vertigón a füstök kicsit máshogy működnek, mert ugye most már C2-ben itt teljesen befedi a smoke, Cségóban ez nem volt. Szóval például a meta sokszor az volt, hogy rámpán azt a sandbags-et smoke-olod, amire rá tud esni a smoke, és ezáltal lesz egy one way-ed alatta, információt tudsz gyűjteni, vagy esetleg T-ként a rámpa alá be tudta dobni a smoke-ot, és volt a one way-ed. Viszont most már ez nincs, ezt kiszedték. Se a one way, se a sandbag smoke nem működik, mert csak betölti a teret, és csak leblokkolja a vision-t, ami valamilyen szinten lehet jó CT-ként, de támadóként át tudsz rajta flashelni, ki tudod hegelni, nem tudsz már információt szerezni, szóval itt is új dolgokat kellett kitalálni, hogy ritékred, vagy hogy szerzel vissza információt. Igen, de érdekes az, hogy azért óriási nagy megborulás a ranglistán nem volt. Tehát a C2 azért nem változtatott annyit a játékon, hogy nagyon nagy legyen a változás abban, hogy most ki a jó és ki nem. Egyetértek ezzel, viszont szerintem még közel sincs, szóval még senki nem fejtette meg a C2-t így rendesen. Talán a FaZe, aki a legközelebb jár természetesen, de úgy érzem, hogy még sok olyan dolog lesz, amit következő pár hónapban, vagy talán a Blastsphere Finals-en majd olyat fogunk látni, amit eddig még nem láttuk. E-sport ready szerinted? Szerintem ready, mint amikor kijött a játék, de ahogy mondtam, szerintem még sok dolgon kell fejleszteniük, most már sokkal jobb játszani. Viszont egy dolog, amit hiányolok, a fun. Sokkal nehezebben élvezem én személy szerint a C2-t, mint a Cségót. Amikor DM-ezek, vagy face-ezek, vagy mikor egyedül csak játszok, ritékezek, tök mindegy, de mikor csak azt akarom, hogy jól érezzem magam, vagy fanoljak C2-be, egyszerűen nehezebb, mert fal mögött halok meg, nem regisztrálja a játék, amit csinálok néha, ez a Peaker's Advantage, mindezek a dolgok egyszerűen bosszantóak. Ez így számomra. És igen, csak hozzá kell szokni, szerintem. Hozzá kell szoknom még. Hány órád van a izében? Cségóban hány órád volt? Per pillanat ilyen 17 000 körül. Hát ja, hát most érted, 17 000 órád van a játékban, és erre hopp, most megváltozik, azért értelemszerűen bosszantó.
hogy nem minden ugyanúgy működik, ezt tökre megértem. Van szerinted, ami jobb C2-ben, mint C-ban volt? A few minutes later. 11 minutes later. Cségó, amikor áthozták ezt a C2-t, a legjobb formájában volt, legtöbben játszották, legtöbben nézték. Tökéletes volt a játék szerintem, egyszerűen ezért nehéz olyan dolgot mondani, ami jobb. Azt mondom, hogy nem. A Premier. Szerintem a Premier ez egy jó dolog, sokkal jobb, mint régen volt ez a matchmaking. Casual játékosoknak sokkal élvezetesebb, sokkal jobb. Ez egy jó rendszer, amit kitaláltak, de hát igen, ez a casual playereknek van, ugye. Hogyha úgy érzed, hogy fáradt vagy nem vagy eléggé felpörögve, akkor iszol-e valami koffein tartalmú italt, vagy energiaitalt? Nem. Én egyáltalán nem iszok semmilyen koffein, sem energiaitalt, sem cukros üdítő italt nem iszok. Nem eszek semmilyen cukros dolgot meccs előtt, meccs közben se. Ezek mind befolyásolják a teljesítményed, és ezáltal nem lesz konzisztens szerintem. Ez mind hozzájárul ahhoz, hogy ilyen a cukorszinted játék közben, szóval ha eszel egy csokit vagy kettőt, felmérő cukorszintet lehet, hogy 5 körig pörgesz, mint egy, nem tudom, valami, és utána crash-ol a cukorszinted, teljesen fáradt leszel, nem tudsz fókuszálni. Ezek mind befolyásolják szerintem a teljesítményed, szóval én nem iszok semmi ilyesmit, vagy nem eszek játék közben. Van-e valamilyen szabály arra, hogy mikor esztek játék előtt, vagy játék előtt mennyivel szoktatok enni, vagy ezt mindenki tartja, vagy ezt csak te tartod, de úgy látom, hogy neked akkor van erre egy külön elképzelésed, hogy hogyan kell szinten tartani a vércukrodat ahhoz, hogy stabil legyél. Ezekhez a dolgokhoz mind hozzájárul a sportpszichológusunk, úgy hívják, hogy Ole. Ő hozta be ezt az egészet. Hogyha eszel játék előtt, akkor lehet, hogy nem leszel a legügyesebb, mert kajakómát kapsz, vagy bármi ilyesmi. Nekünk úgy van, hogy meccs előtt 1,5 vagy 2 órával leszünk, hogy legyen idő a gyomrodnak megemészteni, és ezáltal egy konzisztens energiád lesz, amit ugye felszív a szervezeted. És ugyanez a cukorral, ő mondta, hogy ne együnk semmilyen cukrot, vagyis hát azt mondta, hogy ne együnk, de ezt javasolja, hogy hogyha konzisztens szeretnél lenni, akkor ez befolyásolhat. Hogy semmilyen cukros italt, vagy bármilyen ilyen csokit ne egyél meccs alatt, meccs közben. Esetleg például az szokott történni, hogyha BO3-at játszunk, és a harmadik mapra jut a meccs, akkor azelőtt esetleg ehetünk egy csoki szeletet, vagy ilyesmit, hogy kicsit visszanyerd az energiád, és legyen energiád az utolsó pályára, de azon kívül nem. Mindig meg van tervezve, hogyha például reggel 11-kor játszunk, akkor 9-kor reggelizünk, hogyha délután játszunk, akkor ekkor eszünk a meccs előtt, és mindig próbálunk közösen enni a csapattal, legyen versenyeken egy közös ebéd vagy reggeli a meccs előtt, mert szerintem az nagyon sokat hozzájárul. Csak az, hogy együtt vagy a csapattársaidmal, együtt teszel, együtt keltek fel, és igen. Gyorsan 2 kérdésem is van. Az egyik az, hogy mennyire nehéz ezt a csapattársaidnak betartani, tehát hogy őnekik nincs olyan problémájuk, hogy azért meginnának egy energiaitalt, vagy eddig azt ittak, és most le kellett róla szokni, vagy ilyesmi. Nem, mivel ez nem egy szabály, erről csak beszélünk, ezt mindig próbálja ő erősíteni, de ez nem feltétlenül egy szabály, szóval azt csinálsz, amit szeretnél, hogyha te úgy érzed, hogy 2 energiát akarsz meginni, akkor megélsz, csak hogyha esetleg nem úgy teljesítesz, ahogy azt elvártad magadtól, akkor tudd, hogy ez miért volt, vagy mi befolyásolhatta ezt. Az egyetlen dolog, ami ilyen van, az, hogy például mikor reggeli meccsünk van, szóval ilyen 11 vagy 10, volt olyan csapattársunk, aki nem evett reggelit, néha ez egy kicsit így kiszokott ugrasztani minket így a rutinból, hogy akkor ő most nem jön reggelizni, vagy ő nem eszik, és őt mindig próbáljuk erre ráforszolni, hogy azért kell valami energia a meccs előtt. Szóval igen. De ezen kívül nem szokott probléma lenni. Annyi, hogy van, aki iszik kávét, van, aki koffeint iszik, energiaitalt nem iszik, szerintem egyik csapattársam se meccs közben, van, aki teát iszik meccs előtt. Uh-huh. Mondtad, hogy tök fontos az, hogy együtt kajáljatok, és hogy együtt legyen a csapat. Gondolom ez azért is kell, hogy ugye meglegyen az a, hogy mondjam, csapatmorál, az, hogy számíthattok egymásra, hogy ott vagy. És mennyire érzed ezt a csapatnál? Tehát
ez csak azért jut az eszembe, mert nekem nagyon sok olyan csapattársam volt régen, akikkel nem lehetett ilyen dolgokat megcsinálni, mert nagyon egyéniek, nagyon, hogy mondjam, egyéniségek voltak, nehéz személyiségek is, és hogy nálatok hogy van ez a csapatban, hogy mindenki nyitott erre, és tök jó a hangulat, vagy vannak azért olyanok, akik, hogy mondjam, inkább egyénieskednének? Mindig arra törekszünk, hogy egy nap, hogyha versenyen vagyunk, legyen egy ebéd, vagy egy vacsora, vagy egy reggeli, tökre megy, hogy ez melyik, amit közösen töltünk. A többi az nem kötelező együtt enni. Mindig próbálunk arra hajazni, hogy próbáljunk együtt tenni, vagy ilyesmi, de igazából mindenki nagyon nyitott erre. Ez a csapat egyik erőssége, hogy milyen jó csapat kohéziónk van, milyen jó csapatmorálunk van, és ez mind hozzájárul ez a dolog, az, hogy te mennyi időt töltesz a csapattal, hogy beszélsz a csapattárséddal, ezek mind befolyásolják ezt. És tudjuk, hogy ez egy fontos dolog, tudjuk, hogy mindenkinek jól kell éreznie magát ahhoz, hogy jól teljesítsünk, mint egy csapat. Épp ezért van az, hogy nem forszoljuk, nincs ráerőltetve senkire arra, hogy kétszer-háromszor együnk, mint csapat, mert azért ez sok is lehet. Van, mikor, ha már egy hetet együtt töltesz a csapattal, azért van, mikor kicsit kell egy kis egyéni idő, és ez teljesen érthető, és ezt tudjuk, hogy ez így működik. Szóval mindig próbáljuk a balanszot fenntartani. Mit szoktál csinálni a csapat többi tagjával, ha éppen nem pracoltok? Mi a kedvenc nem jellegű szociális tevékenységetek? Van-e ilyen? Én nagyon nyitott vagyok az új dolgokat kipróbálni, szóval ha például külföldön vagyunk, én mindig szeretek elmenni a városba egy sétára, vagy esetleg ha van ott valami, amit ki lehet próbálni, akkor azt például Lengyelországba, mikor bootcampeltünk, akkor elmentünk így falmászásra, boulderengelni, amit nagyon élveztem, vagy Ausztráliába elmentünk az állatkertbe. Igen, szóval mindig próbálok kicsit kimozdulni, mert szerintem fontos az, hogy ne töltsd minden időt a gép előtt. Hogyha esetleg még itthon pracolunk, talán csak így kutakodni, hogy mi történik a világban, videók, ilyen podcasteket hallgatni. Valami érdekel engem, és nem vagyok benne túl tapasztalt, akkor arra videókat fogok nézni, vagy podcasteket hallgatni, vagy streamet nézni, és igen, én mindig, amint mondtam, nyitottam már vagyok, és szeretek új dolgokat megismerni, és ez szerintem ezzel is összekapcsolható. Hogyha valamiről hallok, ami talán ez érdekel engem, akkor utána fogok nézni. És mi volt eddig a legkellemesebb ilyen meglepetésed, vagy időtöltésed, amikor elutaztatok valahova, és vagy ország, ami nagyon tetszett, vagy város, ami nagyon tetszett? Mi volt eddig a legeslegjobb, amire a legszívesebben emlékszel vissza? Nem kötelező azért, mert hogy mondjuk ott nyertetek, vagy olyan, hanem csak, hogy mert jó, tehát chain kívüli dologról van szó most. 2 ilyen hely van, az egyik az Rio volt, Brazília, ott a óceánpart mellett volt a hotelünk, és emlékszem, hogy mentünk az óceánba úszni, és ott a hullámok, szóval az, hogy milyen ereje van a természetnek, azt csak úgy tudod megtapasztalni, hogyha ott vagy benne, és ezek a hullámok nagyon-nagyon durvák voltak, és igen, ott emlékszem, hogy a sportszilósommal mentünk úszni meg ilyenek, és az egy nagyon jó emlékem volt. A másik, a kedvencem, a legújabb kedvencem, az pedig Sydney, és ott nem is az, hogy csináltunk bármit is, de csak így az ország magába, meg az emberek ahhoz, hogy állnak más emberekhez. Szóval ezt szeretem a legjobban igazából Csében, az, hogy ezt megtehetem, hogy utazhatok külföldre, és találkozhatok más emberekkel, akik teljesen máshogy gondolkodnak, és beszélgethetünk velük. És például Sydneybe én megismertem egy ilyen baráti társaságot, akik ott dolgoztak amúgy az ESL-nél. Mintha ott kiestünk, az úgycsó 2 napot kb. Csak velük töltöttünk, mert szabad foglalkozásunk volt. Természetesen azt csináltunk, amit akartunk, és annyira jó arcok voltak, annyira, nem tudom, kedvesek voltak, meg minden. Most lesz a Blast Final, és utána lesz ugye az off-season, lesz 2 hét szünetünk, és megyek is vissza Ausztráliába hozzájuk ki 2 hétre. Kint fogom tartani a karácsonyt, meg a szilvesztert velük, szóval érdekes lesz. Az elég frankó. És mit csináltak? Elmentek kengurura vadászni, vagy mit tudom én? Nem tudom, már sok dolog van tervben. Úgy lesz, hogy Melbournebe megyek, szóval nem Sydneybe. Aha. És gondolkoztunk ilyen hot air ballooningon, a város körül ott körbe tudsz menni egy ilyennel, vagy csak elmenni autózni ott, vinni, nem tudom, így piknikezni, meg ilyenek. Meg ugye ott decemberben ott nyár van, szóval teljesen jó idő lesz, szóval majd
fogunk menni a óceánba ugyanúgy, meg vannak még terve ilyen bulik, meg ilyenek. Ankó, az menő. Mindig akad egy olyan nap, amikor valamiért nem adja a játék, vagy nem megy annyira. Milyen módszereid vannak arra, hogy kizökkentsen ebből? Ez egy olyan érzés, amit nem érzel így meccs előtt sokszor, minden meccs előtt. Nekem van egy rutinom, amit szoktam csinálni, egy ilyen légzési technika, meg azelőtt az, hogy mit csinálok, hogy eszek, edzés, hogyha van időm. Szóval van egy felépített rutinom minden meccs előtt. De amikor ott bekerülsz a gamebe, és kicsit bizonytalan vagy magadba, vagy érzed, hogy valami nem oké, akkor a legfontosabb dolog az, hogy beszélsz erről, hogy konfrontálódsz a csapattal, hogy fiúk, most valami úgy érzem, hogy nem lesz egy jó meccsen, vagy valami nem fog működni, mit csináljak? Már ezzel az, hogy te ezt felhozod, az, hogy őszinte vagy magaddal, hogy valamit nem érzel, már ez a csapatot valamilyen szinten megkönnyíted, mert lehet, hogy ők is érzik például azt, hogy nem kommunikálsz úgy, ahogy szoktál, vagy kicsit rossz vibe-okat adsz esetleg a csapatnak, ezzel ők jó, akkor valami nincs rendben most, próbáljuk neki segíteni. Szóval mindig szerintem a legfontosabb az, hogy őszinte vagy magaddal, és utána támaszkodsz a csapatodra, mert azért vannak ott, hogy segítsenek, azért vagytok egy csapat. Például ez történt Kínába az Ucsó napon, volt egy jó versenyem, és az Ucsó napon nem teljesítettem jól, ami nagyon, nagyon szomorú voltam, amiatt, de annak más oka volt. Én ott elkaptam egy betegséget, ami akkor még nem éreztem, az adrenalin miatt nem éreztem a betegséget, viszont nem tudtam úgy gondolkodni, meg nem jöttek. Például vannak ilyen mozdulatok, hogy a játékban mit csinálsz. Például Mirage-on, hogyha kezdesz valahol, akkor utána mit fogsz csinálni, és ezek nem jöttek úgy, nem volt ez a megszokás, tudod? És nem tudtam, mi miért van, pedig jól éreztem magam, és utána a meccs után nagyon-nagyon rosszul lettem. Utána hazautaztam 5 napig, szó szerint ilyen 39 és feles lázam volt, és nem tudtam kikelni az ágyból 5 napig. Nem is tudtunk pracolni, és azóta még mindig beteg vagyok, még mindig be van dugulva az orrom, és igen, sajnos már 2 hete be van dugulva a jobb oldali fülem, és nem hallok rá teljesen. És akkor ezt, hogy így mondtad a srácoknak, hogy figyelj, itt valami gond van, akkor az segített neked, meg segített a csapatnak? Valamilyen szinten segített szerintem, de hát igen, ott Kínában nem jött össze sajnos, ahogy akartam. De ez sokszor segít, szóval, hogyha elkezdesz rosszul játszani egy meccsen, akkor igen, szerintem az a legjobb, hogy vagy a fél időben, vagy kérsz egy időkérés, és akkor konfrontálódsz, hogy valami nem jó, és akkor ők próbálnak segíteni, tudják, hogy most például Ádámnak nem megy a játék, akkor neki kicsit fel kell step up-olni, úgymond, és akkor kicsit több bíztatást adnak nekem, vagy én több bíztatást fogok adni a valamelyik csapattársamnak, akik nem érzik úgy. De ez például jöhet természetesen, szóval ha én egy olyan csapattárs vagyok, hogyha érzem, hogy például az egyik csapattársamnak nem a játék, például Complexity ellen, most amit kint Finnországban játszottunk, a Complexity ellen 3-11-re losszoltunk, és ez a második map volt, és nagyon úgy érződött a játék, hogy ki fogunk kapni. 3-11-re veszítettünk, de én hittem még mindig a csapatba, és ordibáltam, hogy gyerünk, nyerjük meg, adtam az energiát a csapatnak, és utána comebackeltünk, és nyertünk 13-11-re, és nem feltétlen én játszottam a legjobb meccsemet, hanem Dori volt, aki topfregelt, neki volt a legjobb ratingje, de utána mondtam a meccs után, hogyha én például nem hype-olom fel őt, vagy nem adom ezt az energiát, akkor nem tud ebbe a zónába bekerülni. Nagyon érdekes, amiket mondasz különben. Tök jó így látni, hogy mennyire ilyen támogató és tényleg szuper nyitott csapatod van. Nekünk ugye annak idején nem volt se sportpszichológus, se semmi, úgyhogy nekünk ezeket kb. Magunknak kellett megoldani a izéket, és mondom, hogyha valakinek nehezebb természete van, hát nehéz beszélni emberekkel, főleg úgy, hogyha nem nyitottak rá. Ezt szeretem a legjobban a csapatunkban, hogy amilyen fiatalak vagyunk, szóval nem tudom per pillanat mennyi az average age, de ilyen 19 körül lehet, vagy valami ilyesmi, annyira érettek vagyunk, én úgy érzem, és annyira nyitottak vagyunk a dolgokra, mert mindig, ha valakinek van valami olyan dolga, amiről beszélni kell, akkor őszinték tudunk lenni egymással, és tudunk konfrontálódni, és ez az egyik legfontosabb dolog. Nem tudom, hogy ez más csapatokban hogy működik, de hallottam olyan dolgokat, hogy néha van valami probléma, ami crucial lehet, ami nagyon fontos, azt csak bedobják a szőnyeg alá, hogy majd megoldódik valahogy. Pedig a legfontosabb dolog az, hogy beszélsz erről, felhozol a többiekkel,
megosztjátok az, hogy látjátok ezt, és találtok rá egy megoldást. És ezért szeretem például nagyon az edzőmet, Deniszt, mert ő nagyon nyitott, és mindig szereti a problémákat megoldani. Mennyire antistatoljátok az ellenfeleiteket? Mennyire függ az, hogy mit játszotok, attól, hogy ki ellen játszotok? Nálunk van egy alap antistratunk, amit minden ellenfél ellen megcsinálunk, tök mindegy, hogy ki ellen játszunk, lehet ez top 100-as csapat, lehet legjobb csapat a világon a FaZe ellen, és mindenki ellen próbálunk ugyanúgy készülni, szóval megnézzük, hogy játszanak, ki milyen pozíciót játszik, szóval ezt megpróbáljuk memorizálni, és mikor egy játékban vagyunk, akkor tudjuk, hogy ha megöljük ezt a játékost, akkor jó, tudjuk, hogy aki B-n játszik, az halt meg, vagy aki röviden játszik. Lényegtelen, és tudjuk, hogy milyen terület szabadult fel. És utána ugye minden csapatnak vannak taktikái. És megnézzük, hogy ez a csapat ellen melyik taktika működhet. Ennyi. Többet nem szeretnék megosztani. Érte. Jó. Te személy szerint hogyan gyakorolsz a csapattal való készülés mellett? Meccsek előtt én szeretek DM-ezni, egy kicsit érezzem a játékot. Ehhez a felkészüléshez hozzájárul az is, hogy mindig beszélünk a vétóról, szóval tudjuk, milyen mapok lesznek a legtöbb esetben. És akkor mindig azokon a mapokon átmegyek, gránátokat dobálok, hogy milyen gránátok vannak, amiket tudnom kell. Ezeket felfrissítem, hogy játékban álljanak velük bajok. És ezen kívül még én szeretek egyénileg is készülni, szóval amit mondtam, hogy például nézzük azt, hogy csapattal együtt ők hogyan szeretnek játszani. Én ezt szeretem egyedül is nézni, mivel ez segít felkészülni egyénileg. Tudom, hogy majd hogy kell mozognom, vagy hogy én milyen köröket hozhatok, úgymond, hogy milyen köröket mondjak majd Shiu-nek, Camille-nek, hogy talán most ebbe a körben majd ezt kéne játszani, talán ez működni fog ellen. Szóval szeretek képbe lenni az, hogy ők hogy mozognak a pályán. 3 választ adj a következő 3 kérdésre. Mi az a 3 legfontosabb dolog, ami szerinted hiányzik a C2-ből jelenleg? A Peakers Advantage-nek a balansza, mozgásnak a, nem tudom, hogy mondjam. Konzisztenciája? Igen. És a harmadik pedig, hogy például itt 20-as, 30-as pinggel teljesen más online játszani, mint Cségóba. És az, hogy mennyi különbség van a között, az, hogy LAN-on játszol, vagy az, hogy itthon. Szóval ennek valahogy, ötletem sincs, hogy ezt hogy lehetne kivitelezni, de az, hogy valahogy azért közelebb legyen a kettő egymáshoz, mert tényleg sokkal-sokkal jobb LAN-on játszani, sokkal jobban regisztrál a játék. És szerintem ez az egyik legfontosabb dolog. Van olyan érzésed, hogy úgy érzed, hogy rálősz az ellenfélre, és nem hal meg? Van néha, igen. Aha. Igen. Legtöbb esetben nekem a problémám az azzal van, hogy néha nekem meg se áll a modell, és futásból ölnek meg. Ami persze néha megtörténik, de az, hogy ő amilyen gombot nyom, én azt látom, amit ő csinál, az zavaró nagyon. Aha. A legnagyobb baj, amit amúgy visszacsinálnék a C2-ben, az, hogy átrakták a játékot szerveri oldalra, Cségóban kliens oldali van, azért volt CL right hand 1 vagy 0, azért tudtad a bal kezedbe tenni, mert az a te klienseden látszik az, hogy te a bal kezedben van a fegyvered. Azért tudtad például törölni a vért, nem tudom, hogy te használtad ezt a bindet, ezt az Air Clear the Kills-t, tudtad törölni a vért a falról, vagy a lövedékeket. Ez viszont C2-ben nem lehet, mivel szerver oldali a játék, azaz minden, ami történik, mindenki ugyanazt látja. Ezért nem tudod a bal kezedbe rakni a fegyvert, mert akkor úgymond a másik játékosnak is azt kéne látnia, hogy neked a bal kezedben van a fegyvered. Azért nem tudod törölni a falról, mivel nem csak nálad van a vér a falon, hanem mindenkinek ugyanott van, és nem tudod letörölni. És szerintem ez egy probléma. Így még bele se gondoltam a jobb kéz, bal kéz dologba, de ugye most már látod a saját árnyékodat is, és az ellenfélnek is látnia kéne, hogy akkor az a bal kezedben van, de ennek tudod, hogy milyen következménye van, vagy milyen, hogy ebből valószínűleg nem lesz balkezes kodál egyáltalán. Te azt használtál különben? Váltogattam, de legfőképpen jobb kézbe volt. Szóval téged nem érint ez annyira? A csapatból érint ez valakit annyira, hogy zavaró legyen? Sok ember váltogatott a csapatban, mint én. Szóval attól függ, hogy milyen szöget píkelsz meg, akkor talán úgy váltogattuk a kezet, de szerintem a csapatban senki nem játszott teljesen, csak baloldalt.
Mi az a 3 változás, ami abszolút pozitív a C2-ben a C-hoz képest? Abszolút pozitív. Igen. Hát gondolom semmi. Szerintem ez a premier dolog, ez az egyik. A második, talán ez a nédelés a smokehoz egy jó dolog lehet, mert lehet azt látni, hogy ami újat szeretnének mutatni a játékosoknak, és ez jó ezt látni, de nem biztos, hogy a legjobb ötlet volt így teljesen megváltoztatni ezzel a játéknak a dinamikáját. A harmadik pedig, igen. Igen. Jó. Igen. A Jó. harmadik, még gondolkozok. Jó. Ki az a 3 játékos, akit legjobban tisztelsz a komplett színben? Akár mint player, akár emberileg, de csapattársakat nem nevezhetsz meg. Az egyik NBK, őt nagyon-nagyon szeretem, és még szoktam mindig vele beszélgetni. Nem egy teljes legenda a játékban, és amikor velünk volt, nem volt velünk sokat, 1-2 hónapos, vagy 3, de sokat tanultam tőle, és szerintem egy eszméletlen jó ember. Második az Fallen, amit ő épített ott Brazíliában az egész community-t. Fallen Papa ugye a neve. A harmadik pedig Device, az egy játékos, akire én nagyon felnézek, mivel eszméletlen sok achievementje van. 1-2 eszméletlen jó játékos, szerintem egy nagyon jó ember, amilyen példát mutat a játékosoknak, szerintem az, hogy ő hogy viselkedik szerveren kívül, vagy szerveren, az példamutató, szóval ők hármukat. Óriási nagy roster változások vannak mindenhol, és hogy mit gondolsz, hogy ebben a nagy káoszban, tehát melyik az ilyen roster változás, ami a legjobban meglepett, és szerinted kik a nagy nyertesei, vagy kik a nagy vesztesei ennek az egésznek? Aki legjobban meglepett, ez a Liquid, hogy ők milyen irányba mennek, meg a Falcons. Ez egy nagyon vicces sztori. Ők kettőjük nagyon meglepett. A legnagyobb nyertes ennek az egésznek FaZe, vagy esetleg Vitality-t mondanám. Aha. De az a baj, hogy még sok csapat nem játszott officialt, Igen. és igazából és nem lehet megmondani, hogy teljesítenek, de a G2 is nagyon-nagyon meglepett, szóval az, hogy JKS-t levencselték, és Nexát vitték be, nem tudom. Nem. Működhet, csak egy fura megmozdulás volt tőlük szerintem, mert JKS szerintem nagyon-nagyon ügyes, és nagyon jó, főleg a pozíciójában, amit játszik. Szóval igen, az meglepett engem. Na jó van, figyelj Torzsi, szerintem megint nagyon jót beszélgettünk, és nagyon örülök, és köszönöm, hogy szántál rám időt, meg ránk. És hát a szokásos megint óriási nagy gratula eleve az utolsó Cségóslanhoz, meg hát a C2-es teljesítményhez, hiszen jelen pillanatban még mindig top 3-ban van a Mouse. És remélem, hogy majd dumálunk megint hamarosan, és meglátjuk, hogy hogyan válik be Brollan, és hogy hogyan lesz a Mouse-nak a további sorsa. Köszönöm szépen az interjút, szerintem is nagyon jót beszélgettünk. Meg igen, köszönöm a sok szurkolást mindenkitől, meg tőled is. Köszönöm, hogy közvetíted a meccseket, amiket tudsz. Igen,